Nagy szeretettel köszöntök mindenkit a ma este folyamán, engem Szilágyi Gergelynek hívnak, és a For Life cégről, az immunrendszer vállalatáról lesz szó. Alapvetőleg végignézzük azt, hogy mi a transferfaktor, milyen termékei vannak a cégnek, és miért egyedi ez a piacon, ha valaki ilyen típusú terméket keres. Mi a For Life? A For Life az immunrendszer cége, 1998-ban alapította a képen látható két ember, David és Bianca Lizombi. Ezzel ugye létrejött az immunrendszer vállalata, ami egy egyedi transferfaktor termékcsaládot jelent. Amit tudni kell a cégről és a termékeiről, hogy szabadalommal védett, konkurenciamentes egészségvédő és immunerősítő termékcsalád, jelenleg a világ több mint 57 országában elérhető már, és 400 millió dolláros éves forgalommal rendelkezik a cég. Mielőtt ebbe belemennénk, hogy mi ez a transferfaktor, milyenek a termékek és hogyan működnek, érdemes egy kicsit visszamenni az általános iskolába, biológia szempontból, hogy hogyan működik az emberi test. Ugye egy átlagos felnőtt ember nagyjából 37,2 billió sejtből áll. És ezek a sejtek percenként halnak meg és újulnak meg, pontosan, vagy körülbelül inkább azt mondom a mai tudomány állása szerint, 100 millió sejt hal meg, és újul meg percenként. A másik fontos tényező az emberi szervezetbe, hogy körülbelül a 60%-unk vízből áll, ami egy átlagos felnőtt esetében 45 liter víznek felel meg. És hogy ez miért fontos, arra mindjárt kitélünk, de előtte nézzük meg szintén az immunrendszert, és az immunrendszer alapokkal legyünk tisztába. Ugye mi is az immunrendszer? Erről egy csodálatos könyv jelent meg az Európai Unióban, ha valaki szeretné, akkor szinte az összes nyelven elérhető és letölthető, vagy akár kérjétek el attól az embertől, aki meghívott titeket erre a előadásra. Ez a csodálatos immunrendszer így védelmezi a testünket. Kiadvány, ebből van ez a kis szösszenet kivéve, hogy az immunrendszer a szervezet védekező mechanizmusa, sejtek, szövetek és szervek együttese. A fő feladata ugye, hogy megvédje a testet a fenyegetésektől, a külső behatásoktól, például méreganyagtól, allergénektől, vírusoktól, baktériumoktól, gombáktól vagy más kórokozóktól, valamint nagyon fontos feladata, hogy eltávolítsa az elhalt vagy hibás sejteket, amik a későbbiekben akár rákos elváltozást is mutathatnak. Ugye az előző dián beszéltünk arról, hogy 100 millió sejt újul meg és hal meg percenként, és előfordul az az emberi szervezetbe, hogy mondjuk a sejtreprodukciós folyamatunk sérül, és mondjuk nem megfelelő sejt jön létre ebből a 100 millióból, pár darab, vagy pár száz darab, vagy pár ezer darab, és ennek a feladata az immunrendszer feladata, hogy ezeket eltávolítsa az emberi szervezetből. Ugye ez egy összetett, több szinten működő rendszer, szervrendszer, ami folyamatosan figyeli a szervezet belső és külső környezetét. Az immunrendszernek sokfajta kulcsszereplője van, különböző specializált sejtekből és molekulákat használ a védekezéshez, ilyenek ezek a neutrofilek, makrofágok, T-sejtek, B-sejtek, és ebből a szempontból, a mai szempontból kettőt emelnék ki ezek közül, ez a natural killer sejt, az NK sejtek, az egyik, ez magyarul természetes ölősejtet jelent, ez az immunrendszer gyors reagáló egysége, vagy egységei, amik felismerik és elpusztítják például a vírusfertőzött, vagy akár a rákos sejteket is az emberi szervezetbe, még mielőtt az immunrendszer többi része aktiválódna. Aztán van egy másik fajtája az immunrendszernek, ez az IgA, ez egy antitest, vagy antitestek, ugye már többes számba tudjuk mondani, mert a bőr nyálkahártyán található meg, különösen a szájban, az orrban, a bélben és a légutakban. Ez az első számú védelmi vonala az emberi szervezetbe, ugye a külső behatolókkal szemben. Tehát ha véletlenül mondjuk valaki rád tüsszent, és akkor azt az orrodon keresztül belélegzed, akkor az IgA antitesteknek a feladata, hogy ne okozzon valamilyen vírusos fertőzést mondjuk az emberi szervezetbe, ez védi meg az emberi szervezetet. Az immunrendszert különböző tényezők befolyásolják. Alapvetőleg 7 tényezőről tudunk beszélni, az egyik a helytelen táplálkozás. Ugye a mai felgyorsult világban sajnos sok esetben olyan élelmiszereket fogyasztunk, amik feldolgozottak, gyorsan étkezünk, nem megfelelő tápanyagtartalommal, ezért az immunrendszerünk ebben az esetben nem fog megfelelően működni. Szintén nagy probléma a mozgásmentes életmód, nagyon sokan ülőmunkát végeznek, keveset mozognak, nem sétálnak annyit, szintén immunrendszer befolyásoló szerepe van a mozgásmentes életmódnak.
Szintén sokan küzdenek stresszel, rossz hangulattal, ami kihatással van például az alvásunkra is. Tehát ugye az este az alvási ciklusunk nagyon fontos, mert ebben az esetben mindig az éjszaka újul meg a legjobban az emberi szervezet, és hogyha valaki fölébred, valakinek rossz az alvása, akkor szintén a szervezetnek a regenerációs képessége tud csökkenni. Ugye beszéltünk a stresszről és a rossz hangulatról, ami szintén csökkenti az immunrendszernek a működési folyamatát, mert ebben az esetben például a kortizol szint meg tud emelkedni az emberi szervezetbe, ami kihatással van minden egyéb dologra, és azt szokták mondani, hogy amikor például stresszes vagy rossz hangulatod van, és megnyugszol és jól érzed magad, onnantól kezdve 2-3-4 nap is kell, még a szervezetbe mindenfajta hormonális egyensúly, meg ilyen dolgok helyre állnak. Aztán az ötödik szempont a hidratáltság. Ugye láthattuk az előző dián, hogy egy átlagos emberi szervezetben 60%-ban vízből áll, ezért ha nem fogyasztunk megfelelő mennyiségű folyadékot, ugye azt szokták mondani, éppen, hogy mit olvasol, hogy testsúlykilogrammon, 20-25 testsúlykilogrammonként 1 liter tiszta folyadékot kellene fogyasztani, hogy a szervezet ki tudja tisztítani magát, hogy a sejtek megfelelően működjenek, ne tapadjanak össze. Ezért a hidratáltság is nagyon fontos, szintén nem figyelünk annyira oda erre a dologra. A hatodik a környezeti tényezők. Ennek két szempontja van, az egyikre van ráhatásunk, a másikra sok esetben nem tudunk ráhatással lenni. Ha például egy nagyvárosban lakunk, akkor a levegőnek a minőségére, ha az utcán sétálunk, arra nem nagyon van hatásunk, de ha már például otthon vagyunk, akkor vegyünk egy légtisztító készüléket, amivel legalább az otthoni levegőt tisztán tudjuk tartani. Viszont vannak olyan környezeti tényezők is, amikre tudunk hatással lenni. Például ne használjunk olyan termékeket, mosogatószert, kozmetikai termékeket, amik kemikáliákat tartalmaznak, hiszen hogyha ezeket a plusz kemikáliákat bevisszük az emberi szervezetbe, akkor szintén leterheljük azt, hiszen a méregtelenítő folyamatokat nagyban elviszik az energiát a különböző területekkel szemben, és emiatt tud csökkenni az immunrendszernek a működése. A hetedik pedig az életkor. Az életkorunk előre haladtával ez a 100 millió új sejt, ami a 20-as éveinkben hal meg és újul meg, egyre jobban csökken, ezt hívjuk természetes öregedési folyamatnak, és a 60-as, 70-es éveinkre eljutunk oda, hogy már nem 100 millió sejtünk újul meg percenként, hanem 50 és 60 millió, tehát szépen lassul az emberi szervezet, viszont erre is tudunk hatással lenni, hogyha megfelelő hozzáállással az életkorunkat is szépen ki tudjuk tolni, hogy odafigyelünk az étkezésre és egyéb dolgokra. Tehát lassítani tudjuk az öregedési folyamatokat. Itt kiemelnék egy diát, ez az élelmiszereink tápanyag tartalma. Ezt ugye a Szent István Egyetem, a Gödöllői Szent István Egyetemen vizsgálták, Mária Gréza professzor úr saját mérései alapján Magyarországon. Nyilván erről van Európai Uniós meg világszintű vizsgálat is, ami ugyanezt mutatja, de mivel Magyarországon vagyunk, akkor ezt a táblázatot nézzük meg röviden. Itt látható, hogy 1966-ban vizsgálták meg először, hogy mondjuk vitamintartalom szempontjából a sárgarépa, a zöldborsó, a káposzta vagy a tej hogyan áll. Az volt a 100%. És ahogy haladtunk előre az időbe, azt lehetett tapasztalni, hogy látható a dián, hogy 2005-ben, amikor újra megvizsgálták ezeket a vitamin tartalmakat, akkor például a sárga répa a vitamin tartalmának a 60%-át elveszítette, tehát 40% maradt benne. Én még emlékszem arra, amikor nagymamámnak volt kertje, és én sokat jártam falura hozzá, hogy amikor mamám pucolta a répát, akkor mindig ilyen sárgás színű változott a keze a karotin tartalom miatt, ami a répába volt, mindig színezte a kezét. De én, ha például most veszek a kereskedelmi forgalomba, mondjuk egy Tesco-ba vagy bárhol répát, akkor én, hogyha most pucolok répát, akkor általában én nem is tapasztalok még egy kicsi elváltozással a kezemen. Valószínűleg ez köszönhető annak, hogy a karotin tartalma a répának a nagyüzemi termesztés miatt elveszett. Ugyanez igaz a borsóra, ugye ott elveszett az 53%-a. Érdekes, hogy a káposztának a 95%-a elveszett a vitamintartalomnak, és ugye itt van a tej, szokták mondani, a tej életelő egészség, és hogy kalciumot be tudod vinni vele. Sajnos ma már a tejbe 95%-ba eltűntek ezek a vitamintartalmak. Aztán jobb oldalt látható a terményeink nyomelem tartalma, itt se rózsás a helyzet, látható a búza, a kukorica, a krumpli, szintén itt van a répa vagy az árpa. 66-hoz képest jól látható, hogy 50%-kal, vagy 2005-ös adatot nézzük, akkor 70%-kal csökkent mondjuk a kukoricának a
nyomelem tartalma, a krumpli elveszítette a 90%-át a nyomelem tartalmának, és sorolhatnánk, mert ez minden területre igaz, itt ezeket emeltük ki, és ezeket érdemes megnézni. Ennek köszönhető az, hogy ugye beszéltünk az előbbiekben az étkezésről, még ha valaki egy kicsit jobban oda is figyel az étkezésre, általában tápanyag hiányosan étkezünk, mert sokkal több zöldséget, gyümölcsöt vagy bármit kellene ahhoz fogyasztani, hogy akár csak az 1990-es években lévő vitamin és nyomelem és ásványanyag tartalmat bevigyük az étkezésünkkel. Mi köszönhető ennek? Egész egyszerűen ennek az köszönhető, hogy az immunrendszer egyensúlya, hogyha ezeket a 7 szempontot összevetjük és összeadjuk, a kiegyensúlyozott működése valamilyen formába felszokott borulni. És akkor ugye ebben az esetben beszélhetünk túlzott aktivitásról, ami allergiákhoz vagy autoimmunbetegségekhez vezet. Ugye ezt jobb oldal látható a dián, hogy egy túlműködési funkció jön létre, allergiás reakciók, ekcéma, aszma, szénanátha, autoimmunbetegségek, vagy esetleg alulműködésbe kezd az immunrendszer, azaz nem tud fellépni hatékonyan és védekezni a fertőzésekkel, vagy a rendellenes sem működő sejtekkel szemben. Itt található, hogy akkor sokkal betegesebb lesz valaki, könnyebben megfújja a szél, és egyből már fújja az orrát, és a különböző egyéb elváltozások is, amik a alulműködésből adódnak, előtérbe tudnak kerülni. Mit tudunk tenni, és mit csinál a For Life cég? Igazából a For Life-nak a terméke, a transferfaktor molekula, az arra törekszik, hogy beállítsa az immunrendszernek az egyensúlyi állapotát. Tehát, hogy alul működik, akkor erősíti, ha valakinek pedig túlműködik, akkor segít abba, hogy megnyugtatja a túlműködő immunválaszt, és erről klinikai tesztek is vannak, amiről nem sokára beszélni fogunk. De először vizsgáljuk meg, hogy mi is az a transferfaktor, hogyan történt a felfedezése. 1949-ben fedezte fel a képen látható úriember, dr. Sherwood Lawrence, akiről egy rövid kis Wikipédia bejegyzést is találunk akár magyar nyelven a Wikipédián, hogy ki volt ő. Ugye a New York Times az immunológia úttörőjének nevezte, a fertőző betegségek szakértőjének, és az ő kutatása segítségével nagy erőrelépés történt az immunológia tudományában. De mi a transferfaktor? Erről szintén van egy nagyszerű könyv, ez a Natural Immune Booster Transfer Factor néven jelent meg, magyarul természetes immunerő néven tudjuk elkérni a meghívónktól, el tudjuk olvasni, és ebben le van írva, hogy ugye a transferfaktor az egy apró közvetítő peptid molekula, egy bioaktív élő peptid molekula, ami az immunsejtek között tud kommunikálni. Ez nem egy vitamin, nem egy ásványanyalag, nem egy nyomelem, hanem közvetlenül kapcsolódik az immunsejtekhez, nem kell a szervezetnek földolgoznia. Ugye nem egy specifikus dolog, és nem vált ki allergiás reakciót az emberi szervezetbe, tehát nyugodtan, biztonságosan használható, és különféle immunsejteket támogat, amiről az elején beszéltünk, mint például a természetes ölősejtek, a T-sejtek, a B-sejtek, a makrofágok és a többiek. Tehát a könyv azt mondja, hogy a transferfaktor igazából egy természetes immunterápia. Hogyan működik a transferfaktor? Itt ebben az esetben mindig azt szoktuk mondani, hogy gondoljunk az anyatejre, hiszen azt is vizsgálták, hogy mi a különbség a között, hogyha egy kisbaba anyatejet kap, vagy tápszert kap. És a nagy mennyiségű tápanyagoktól és egyéb összetevőktől eltekintve ebben található meg a transferfaktor az édesanyának a előtejében, és ezt azt csinálja, hogy igazából a nagy mennyiségű transferfaktor át tudja vinni, ugye a neve magyarul fordíthatjuk úgy, hogy átviteli tényező, az édesanyának az immunrendszerének a tudását átviszi a kisbabába, ezáltal a kisbabának az immunrendszere sokkal jobban fog működni, oktatja az immunsejteket, segít abba, hogy felismerje, reagáljon és emlékezzen a lehetséges veszélyekre. Ugye nagyon fontos része az immunrendszernek az immunmemória. Ennek egy részét viszi át a transferfaktor a kisbabába, és hogy mi is az immunmemória. Ebben az esetben mindig azt szoktam mondani, hogy gondoljunk például a bárányhimlőre. Ugye amikor valaki bárányhimlős lesz mondjuk fiatalabb korában, akkor ugye kijön rajta, de még egyszer már nem fogja elkapni a bárányhimlőt, mert az immunmemóriába elraktálozódik. Viszont előfordulnak olyan esetek, hogy valakinek az immunmemóriája egy kicsit sérül, és felnőtt korba például övsömöre lesz.
Ugyanaz a dolog, ami bekerül a szervezetbe, másfajta tünetet okoz. Ez annak köszönhető, hogy az immunmemóriában valami sérülés történt, és maga a transferfaktor igazából ezt a immunmemóriának a kialakulását, emlékezését is segíti, hogy hatékonyan jöjjön létre. Hogy hogyan működik a transferfaktor, arról van egy nagyszerű videónk, ez az utazás a testünkben, úgyhogy most leveszem a megosztást, és ezt röviden lejátszom, aztán pedig visszajövök, és folytatjuk tovább a prezentációt. 4-Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within 2 hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. 4-Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune IQ. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where 4-Life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try 4-Life Transfer Factor products today to raise your immune IQ. És a kis videó után térjünk is rá, hogy milyen klinikai vizsgálatok és publikációk vannak a termék mögött. Maga a transferfaktor mögött több mint 700 féle gyógyszerészeti és klinikai vizsgálat, illetve publikáció áll. Nem csak 4-Life-os, hanem azon kívül is rengeteg tanulmányt találunk az interneten. 17 amerikai és 65 nemzetközi szabadalom védi a 4-Life-nak a termékeit, a transferfaktort és a különböző termékeket, tehát ez összesen 82 ilyen nemzetközi és amerikai szabadalmat jelent. Ma már több mint 50 millió eladott transferfaktor van a 4-Life háta mögött az elmúlt 27 évben, és itt egy-két dolgot emelnék ki az itt látható kis pecsét, meg feliratok közül. Az egyik ez az a FDA felirat, ez azt jelenti, hogy Amerikába elfogadott termék abból a szempontból, hogy gyógyszerészeti tisztaságú termékekről beszélünk. A másik az a kék kis könyv mellette, ez az amerikai orvosok asztali kézikönyve, ez olyan, mint Magyarországon a gyógyszerészeti kézikönyv, ebben szerepelnek a termékek, ide csak a bizonyítottan hatékony táplálékkiegészítők kerülhetnek be, amiknek megfelelő hatása van az emberi szervezetbe, és akkor ebből le van írva pontosan, hogy az orvosok ezt hogyan adagolják, hogyan működik. Van még ott egy ilyen orosz zászlós kis leírás, ez azt mutatja, hogy az orosz egészségügyi minisztérium elfogadta a transferfaktor termékeket egyedüli módon kórházi használatra, különböző dolgokat, hogy hogyan adagolják műtétek előtt, közben, egyéb dolgok szempontjából, tehát hogy az orosz piacon az egyedüli transferfaktor, amit kórházi használatra lehet használni a táplálék kiegészítők közül.
Alul látható egy link, ha valaki szeretné, a tudomány a termék mögött alatt látható a forrás, bárki meg tudja nézni ezeket a klinikai teszteket és publikációkat. Párat emelnék ki ezek közül. Az egyik az, amiről beszéltünk az elején, hogy ilyen egyensúlyi állapotba hozza az immunrendszert a transferfaktor. Ez a publikáció és tanulmány azt mutatja meg, hogy a transferfaktor, a for life transferfaktor képes megnyugtatni a túlműködő immunválaszt. Tehát igazából, ha valakinek ilyen túlműködő válaszai vannak, akkor abban az esetben ez tökéletesen tud működni. Az alatta lévő dolog az a tanulmány, ami azt vizsgálta, hogy mennyi az a minimális transferfaktor mennyiség, ami már rövid időn belül aktiválja az immunrendszert. Ezt azt találták, hogy 600 mg fogyasztása már nagyon gyors változásokat eredményez a citokin szintben, tehát hogy 2 órán belül aktiválja az immunrendszert, hogyha 600 mg transferfaktort fogyasztasz. Itt szintén van még 2 klinikai vizsgálat. Itt az első a természetes ölősejt aktivitást vizsgálta, amiről ugye az elején beszéltünk, hogy mi a természetes ölősejtek. Itt ez egy független vizsgálat, a Nagy Jana 400 terméket tesztelt, és azt találták, hogy 44 fokozta a természetes ölősejt aktivitást. Az első pár helyezettet láthatjátok itt. Ezek voltak azok, amik 10% fölötti eredményt értek el. A noni, az aloe vera 15%-kal fokozza a természetes ölősejt aktivitást, a szarvasmarha kolosztrum, amiből ugye kivonják a trifaktor formulát, illetve ezen a dián nem szerepel, de a tojássárgája a másik dolog, amit ugye szabadalom véd, abból vonja ki a cég a transferfaktort, az 23%-kal emeli a természetes ölősejt aktivitást, és itt fontos elmondani, hogy ezt úgy kell elképzelni, hogy a paprikában van C-vitamin, de a paprika nem C-vitamin. Tehát ha kivonjuk belőle a C-vitamint, akkor nagyobb mennyiségbe tudjuk bevinni a tiszta C-vitamint az emberi szervezetbe, így működik a transferfaktor is, hogy valamennyi van a szarvasmarha kolosztrumban is van előnye, csak ott vannak olyan dolgok, amikre nem biztos az emberi szervezetnek szüksége van, viszont a For Life ki tudja vonni belőle a tiszta transferfaktort, és csak azt teszi bele a kapszulákba. Látható itt még a quadriceps, a shiitake és az echinácia. Az első 2 az gomba, 28 és 42%-kal emeli a természetes ölősejt aktivitást, az echinácia pedig egy kis virág 43%-kal. És jobb oldalt látható, hogy magasan az első 2 helyen végzett a For Life-nak a terméke, a trifaktor, a tiszta transferfaktor készítmény, az 283%-kal emeli a természetes ölősejt aktivitást, és van egy trifaktor plusz készítmény, amiben igazából kiegészítették egy ilyen gombakeverékkel, mint a cordyceps, mint a shiitake, mint például a beta-glükán a terméket, az 437%-os hatékonysággal működött ebben a studyban. Aztán alul látható ez az IgA szint, amiről szintén beszéltünk az elején, ez az antitest, ugye ez az első számú védelmi vonal a bőrnyálka hártyánkon. Itt az látható egy 4 hetes kiegészítő időszak végén a csoportban résztvevő embereknél átlagosan 73%-os növekedés mutatott ez a szekréciós vizsgálat az IgA termelésben, tehát hogy jobb lesz az első számú védelmi vonalnak is a védekezése. Az NK sejtek akcióban ezt most nem mutatom meg, ugye ha valaki szeretné ezt a YouTube csatornánkon meg tudja nézni, ez egy Petri csészés vizsgálat, ami azt mutatja, hogy a immunsejtek hogyan védekeznek abban az esetben egy külső káros behatolóval szemben, hogyha nem kapnak transferfaktort, ez van a bal oldalon, a jobb oldalon pedig az látható, hogyha transferfaktort kapnak az immunsejtek, mennyivel hatékonyabban pusztítják el a behatolókat. És akkor milyen termékei vannak a For Life-nak röviden? Pár gondolatot fogok elmondani egyes-egyes termékekről, és nem is megyünk végig a teljes listán. Ha valaki szeretné, akkor el tudja kérni a meghívójától a weboldalunknak a linkjét, vagy a termékkatalógust, illetve jobb oldalt fölül, bár nem tudom, hogy a videótól látjátok-e, van egy QR kód is, ezt leolvasva nagyon jó szakmai videókkal találkoztok a YouTube csatornán minden egyes termékről, amit szintén el tudtok kérni a meghívótoktól. Mindegyik terméknél lesz egy QR kód, nem fogok erre külön kitérni, de mindegyik termékről találtok akár a Dr. Paja László előadásában egy ismertetőt, vagy az amerikai orvosok, kutatóorvosok, akik a cégnél dolgoznak, immunológus például a Dr. Brent Wogannek a videóját meg tudjátok nézni, tehát hogy ezek is elérhetőek, és akkor részletesebben akár 3-4-5 percben, vagy akár hosszabban 10-15-20 percben is egyes-egyes terméket meg tudtok
nézni. Ugye ez a két alaptermék, ami a előmutatott dián rajta volt, a trifaktor formula bal oldali, ez a világos kék, ez 283%-kal emeli a természetes ölősejt aktivitást, a jobb oldal pedig egy olyan formula, ami ugye ki van egészítve gombakeverékkel, ez 437%-kal emeli, ez ugye a plusz nevet kapta, és alul pedig látható, hogy szabadalommal védett termékek körül beszélünk, és a szabadalmi számok is fel vannak tüntetve, tehát hogyha valaki leszeretné ellenőrizni, akkor beírja a Google-be, és akkor meg tudja nézni a szabadalmakat is. Ugye mind a kettőnél látható, hogy 2 órán belül aktiválja az immunrendszert, hiszen a napi adagja 600 mg transferfaktort tartalmaz. Ha valaki csak tiszta transferfaktort szeretne fogyasztani, akkor a világos kéket tudja választani. Van egy nagyszerű termékcsaládunk, amin ki van egészítve a transferfaktor ilyen szuperfoodokkal, szupergyümölcsökkel, mint például az asszály, a gránátalma, a áfonya, és ezen kívül még 3 darab, és ez a Rio Vida nevet kapta. 3 fajtája van egy olyan, amit hűtőben kell tárolni, ez a nagy flakonos, ebből 30 ml-t kell fogyasztani, van egy olyan, egy zselés, amit itt megpróbálok megmutatni, ilyen kis tasakos, feltépjük, benyomjuk a szánkban, bárhova magunkkal vihetjük, nem igényel hűtést, alacsony a kalóriatartalma, és magas az antioxidáns értéke mind a 3-nak, bioflavonoidokban gazdag, és igazából leegyszerűsítve úgy kell elképzelni, ha megennénk mondjuk 3-4-5 zöldséget vagy gyümölcsöt egy nap, annyi antioxidánst, vitamint és ásványanyagot tartalmaz, ez akár már 2 éves kortól is adható, 3 fajtába elérhető. Aztán itt van egy Boost készítményünk. A Boost igazából egy olyan termék, amit mondjuk akut problémák esetén tudunk használni, vagy akkor, amikor nagy szükségünk van arra, mert olyan környezetbe megyünk, mondjuk buszon utazunk, vagy éppen repülőgépen, ahol nagyon nagy a fertőzés veszély, akkor a boostot tudjuk használni és alkalmazni, mert ebbe van a legmagasabb mennyiségű 1000 mg transferfaktor a napi adagjában, el kell keverni kis vízbe, megisszuk, kellemes narancsos ízű, és mindenfajta C-vitamintól kezdve B-vitamin, minden olyan dolgot tartalmaz, ami az immunrendszer normál működését tudja támogatni. Ezen kívül van egy minden egybe termékünk, ezt TriStartnak hívják, amikor úgy van összeállítva a termék csomag, hogy nem csak a transferfaktor plusz van benne, hanem egy antioxidáns kapszula, egy eszenciális zsírsav komplex, ami halolajat és növényolajat is tartalmaz, tehát omega-3-at és omega-6-ot, valamint egy multiplex kapszula is van benne, és akkor így egybe egy tasakban magunkkal tudjuk vinni, és bárhol, bármikor be tudjuk venni, és el tudjuk fogyasztani, hogyha valaki ezt szeretné választani, akkor igazából ilyen terméket tud egyszerre fogyasztani. És van egy nagyszerű termékünk, amiről szintén érdemes majd megnézni a klinikai tesztjének a videóját a YouTube csatornánkon, ez az Age Pro készítmény. Ugye beszéltünk az elején az életkorról, arról, hogy az életkor előre haladtával egyre kevesebb sejtünk jön létre, és ez a természetes öregedés. Az Age Pro-nak az a célja, ez egy longevity termék, egy élethosszabbító, vagy élethozt támogató termék. Úgy lett kialakítva egy 6 éves kutatás eredményeként, és tavaly jelent meg Európában, hogy olyan összetevők vannak benne, mint az alfa-ketoglurát, ez az AKG, ami a sejtek energiatermelési folyamataiba tud hozzájárulni, hogy a sejteink jobban működjön. Ezen kívül van benne kvercetin, aminek igazából az a szerepe, hogy a sejtek regenerációját és a helyreállítását támogatja, valamint a videóban, ha megnézitek a YouTube-on, benne van, hogy vannak ezek az úgynevezett káros zombi sejtek, amik még nem rossz sejtek, tehát nem daganatos rákos sejtek, meg igazából semmit nem csinálnak a szervezetbe, csak ott vannak. És ezeket a sejteket, ezeket az elváltozott sejteket az Age Pro szépen ki tudja vezetni az emberi szervezetből, és azt találták a klinikai tesztbe, ez igazából preklinikai teszt volt, mert nem embereken végezték, hogy ha valaki ezt fogyasztotta a terméket ugye ebbe a klinikai tesztbe, akkor hosszabb életet tudott élni, és maga a aktivitása is sokkal jobb volt, tehát még idős korában se volt olyan fáradékony. Tehát ez egy nagyszerű termék, akár már a 40-es éveinktől, vagy 30-as éveinktől, hogyha szeretnénk az életkorunkhoz egy kicsit hozzáadni. Szintén van egy klinikailag tesztelt kollagén készítmény, azt találták a klinikai tesztben, 5 fajta kollagén tartalmaz, hogy ha valaki fogyasztotta, a résztvevők Arizonában egyébként használták a terméket, hogy a 84. napra
25%-kal javult a bőr hidratáltságának az állapota. A bőrfeszesség állapota 90%-ban javult a résztvevőknél, a finom vonalak és ráncok aránya 90%-nál a résztvevőknél csökkent, anti-aging hatása van, valamint arról is beszámoltak a résztvevők, hogy az izületeik is sokkal jobban működtek. Aztán van egy ilyen célirányos probléma megoldó termékcsaládja a cégnek, amikor egy bizonyos szervrendszerre vannak összeállítva a termékek, egyfajta szimbiózisba, szinergiába rakták össze a hatóanyagokat a transferfaktoron kívül. Ilyen például a BCV termékünk, amiről szintén klinikai teszt van. Ez úgy lett kialakítva, hogy a szív- és érrendszer megfelelő működését támogatja, és a klinikai tesztben azt találták, hogy aki fogyasztotta a terméket, csökkent a magas vérnyomása, ha ilyen problémával küzdött, a káros koleszterin szintje szintén csökkent, miközben a jó koleszterin szint növekedett, és van egy ilyen káros szívmarker, amit az emberi vérből szoktak mérni, ez a homocisztein szint, ami azt mutatja meg, hogy mennyire vagyunk kockázatban a szív- és érrendszeri problémák esetében. 12 hetes rendszeres használat után 20-30%-kal csökkent ez a homocisztein szint az embereknél, és a résztvevők 80%-ánál jelentős javulás volt tapasztalható a vérállamlásban, a szívizom hatékonyabb működéséhez tudott vezetni, tehát hogy ez a BCV készítmény. Aztán ezt ki lehet egészíteni ezzel az eszenciális zsírsav komplexel, omega-3, omega-6-at tartalmaz, halolajból, borágúmagolajból, lemmagolajból és sáfránymagolajból, valamint van egy célirányos, kimondottan nőknek fejlesztett termék, ez a Belvi, ami fitoösztrogéneket tartalmaz, kimondottan a női endokrin rendszer támogatására lett létrehozva. Mondjuk, ha változókorba vagyunk, akkor a fitoösztrogénnek köszönhetően a hormonszintünket tudjuk szépen helyreállítani vele, vagy ha esetleg valaki éppen a fogamzásgátló tablettát elhagyta és szeretné, hogy gyorsan visszaálljon a hormonháztartása, azoknak is tudjuk ajánlani, tehát hogy ez is egy ilyen szabadalmaztatott fitoösztrogén keverék kimondottan a nők egészségére lett fejlesztve. Ugyanez megvan a férfiaknál is, ami a férfiak reprodukciós folyamatait tudja támogatni, a termékenységet, a prostata egészségét, a spermiumok képződését, tehát ezt mélprónak hívják, szabályfálma kivonat van például benne, tehát hogy ezt kimondottan pedig a férfiaknak lett létrehozva. Aztán van olyan termékünk, ami az idegrendszer normál működéséhez járul hozzá, ezt trikolnak hívják, és mindenfajta agyi dolgot tud támogatni az emberi szervezetben. Van egy reflection készítményünk, ez egy nagyon kedvelt termék a csapatban, nagyon sokan használják. Ez egy kiegyensúlyozott lelki állapotért lett létrehozva, hogy könnyen tudjál pihenni, hogy el tudjál lazulni, akár a munkahelyeden, hogyha ilyen stresszes helyzetek vannak. Ilyen menedzser készítménynek is hívhatjuk. Ha valaki fogyassza, én este szoktam ilyen 8 óra környékén bevenni, akkor azt veszi észre, hogy olyan szépen ellazul az emberi szervezete, miközben a agyadnak a működését szépen nem nyugtatja le, tehát hogy ugyanúgy működsz, csak úgy azt érzed, hogy olyan jó kis lelki béke alakult ki bennem. Aztán van egy Renuvo készítmény, amiről szintén van klinikai teszt, pontosabban preklinikai vizsgálat, hogy az oxidatív stressz markereket akár magas zsír- és cukortartalmú étrend mellett is csökkentette az emberi szervezetbe. Tehát, hogyha valaki folyamatos stresszben van, magas mondjuk a kortizol szintje, akkor a Renuvóval ki tudja ezt egészíteni, és erre tud hatással lenni. A vércukorszint, a glükózszint támogatására a glükócs termékünk elérhető. Van egy olyan készítmény, ami az ízületek támogatására jött létre, ugye glükozamin van benne, MSM, szarvasmarha porc, ami kimondottan az ízületek hatékony működését támogatja, és van egy komplett testátalakító termékcsaládunk is, fehérjével, magas minőségű fehérjével, energia, sticksel, és van egy olyan zsírégető termékünk, ez a Burn, amiről szintén klinikai vizsgálat van, hogy a 12 hetes klinikai vizsgálat során a résztvevőknél jelentős csökkenést tapasztaltak az éhségérzetben, az étkezési vágyban, és statisztikailag a testi százalék úgy csökkent, hogy nem változtattak az emberek az étrendjükön. Ha valaki kiegészítette a ProTF-fel, tehát a fehérje készítménnyel is mondjuk egy étkezés kiváltott vele, akkor sokkal nagyobb testsúly csökkenésről és zsírcsökkenésről számoltak be a résztvevők. És van egy Jolly Joker termék paletta, ez a Fibre System plusz készítmény vagy transferfaktor Digest for Life, ha kompletten nézzük, ami kimondottan a
emberi méregtelenítésre van létrehozva, tisztítás és felkészítés, először a B-rendszert tudjuk kitisztítani, utána a májtámogatás, a méregtelenítés a szuperdetoxal, majd pedig a megújulás és feltöltődés a transferfaktor, a Riovidastix-szel, és a Preperóval, a Preóval, ami Amerikában 2-3 évvel ezelőtt volt az év pro és prebiotikumja, és itt látható, hogy erről is van klinikai vizsgálat, hogy ha valaki transferfaktorral egészítette ki a pro és prebiotikumok bevitelét, akkor 868%-okkal serkentette a prebiotikumok vagy a probiotikumok növekedés az emberi bérrendszerbe, tehát a transferfaktor igazából prebiotikumként is tud működni. És beszéltünk az elejéről, hogy vannak egyes dolgok, egyes olyan tényezők, környezeti tényezők, amiket ki tudunk váltani, hogy azok ne legyenek ránk hatással, ezért a For Life fontosnak tartja, hogy olyan tiszta kozmetikai termékcsaládja legyen, ami például parabén, szulfát és talátmentes, ami bőrgyógyászatilag tesztelt, és egy komplett arcápoló termékcsaládja van, ami az ősi kórai, dél-koreai vízalapú szemléletre épült, kimondottan fermentált és válogatott natur zöldteáknak a keveréket, tehát ilyen vízbázisú termékről beszélünk, rózsavíz van benne, természetes illatanyagok, tehát hogy nem szintetikus illatanyagok vannak benne, és nem azért lesz illata a terméknek, hanem természetes illatú a termék, és van egy testápolónk, ami seavajat és aloe verát tartalmaz, hogyha valakinek ez fontos, persze bent van a transferfaktor is, van egy bőrnyugtatógél, aloe verával, rozmaringgal, leégés esetén, üzleti fájdalom esetén ilyen kellemes hűsítő hatása van, és van egy olyan fogkrémünk, amit nagyon kedvelnek például a Gábor, mert a családban nagyon sok jó tapasztalat van, szintén egy olyan fogkrém, ami transferfaktoron kívül olyan összetevőket tartalmaz, mint például a posztbiotikumok, hogy a szájban lévő megfelelő baktériumok működjenek, és a egyéb dolgokat pedig eltávolítsuk onnan. Maga a For Life termékcsaládja nagyon sok díjat nyert, ezt is érdemes megnézni, hogyha valaki szeretné. Büszkék vagyunk a For Life-nál, hogy nagyon sok díjnyertes termékünk van különböző kategóriákban, mint a legjobb táplálékkiegészítő, mint a legjobb pro és prebiotikum, stb. Sorolhatnánk. Ha valaki ezt szeretné megnézni, akkor szintén talál róla nagyszerű videót, vagy az alul lévő linken el tudja érni. Én ennyit szerettem volna ma beszélni a termékekről. Van itt két hasznos link. Az egyik a forlifetransferfaktor.hu, ahol a termékek rövid magyar nyelvű leírása elérhető. Itt van a YouTube csatornánknak a linkje is, a forlifetransferfaktor.hu, de kérjétek el a meghívótoktól a YouTube csatornának a linkét, vagy hogyha valamelyik termék felkeltette az érdeklődéseteket, akkor annak a termék videóját, és akkor ott tudtok böngészni.